1000 forint, nagyon szépen köszönöm, 1000 forint először, 1000 forint másodszor, senki többet, 1000 forintért elkelt, nagyon szépen köszönöm. 1000 forintért elkelt a voltak. Hogy hívják? Írjatok egy nevet. Jó, van még egy festményünk, aminek azt hiszem 4000 forint volt a kikiáltási ára, így van, Képerné Kálmáné Iszkának a festménye. 4000 forintot, ad érte valaki? Esetleg egy kicsit kevesebben. Bocsánat, elnézést, kicsit menjetek arrébb, mert Giuseppe jön a forró cucca. 4000 forint a kikiáltási ár, amennyiben, ha nem nincs rá érdeklődés. Jó, ha nincs rá érdeklődés, akkor egy kicsit más összeggel, de majd megpróbáljuk egy más alkalommal. Nagyon szépen köszönjük. Van érdeklődés? Vigyázat, vigyázat! Vigyázat, mert jön a parázs. Hölgyeim, uraim, 4000-én nem volt rá érdeklődés, akkor a későbbi alkalommal van még kereskedőkönyv. Pácskönyv. Mit lehet föltenni? Ilyen hideg a kezed? Igen. Tudod, hogy mit lehet föltenni? Kire? Ez a Pács régi képesítés és emlékek gyűjteménye című album, amelyet én készítettem, illetve szerkesztettem, és nagyon jó új és régi pátiaknak, nagyon sok kortörténeti dokumentummal, nagyon sok újdonság van, hiszen elég sokat kutattam különböző gyűjteményekben, Magyarországon és határon kívül is, magyar és német nyelvű, tehát egy kicsi reklám a most induló német általános iskolában, lehet, hogy tankönyv lesz belőle előbb-utóbb, ha rájönnek az értékére, hiszen szülőföldünkkel, szülőtanunkkal foglalkozni iskolai szinten sem volna egy elhanyagolható dolog, és egy tökéletes fordítást találhatom mellette németül, tehát az ember meg a faludát hagyok, és közben német tagozatos iskolában. Tessék vigyázni, tessék vigyázni! Akkor elengedhetetlen egy ilyen könyv, és ebből csak egy létezik. Ennyi elég lesz? 1500 forint a kikiáltására, 2900 egyébként van normálnak. 1500 tartja Zsolt, 2000, Tomi, mosolyog. 2000 először, valaki egy picit többet 2000-é, nagyon szívesen dedikálom egyébként, köszönjük. Nem biztos, hogy jövő az értékét. Hol a süti? Két 2000-é, nagyon szívesen. 3 könyv 2000-re, jó, nagyon szépen köszönöm. Dedikálom egyébként. 3 darab könyv, nagyon szépen köszönöm. 2000 forint. Csak ennyi marad. Akkor van még egy 2000. Joyce! Akkor van 5 2000. Meg a nővéredet is fölveszem. A nővér. Sütit, azért minden. Olvassátok haszonnal, nagyon sok érdekesség van benne. Nagyon sok olyan dokumentum, amely teljesen új. Nem. Mi van benne? Mit volt benne? Lefogad el. Elhozod. Sziasztok! Ezt nézz át ezt. Szóval fél. Nem elfordul már a Kérek. Tehát ott hagytam az a gondolatot, hogy Szégyenlős. Szégyenlős. Az olyan vesztes már. Nem tudom. Ne legyen már az. Fölrakom a YouTube. Olyan kutyája van, hogy... És mekkora pohara? A történetét, és miután én lelkes képeslap és ilyen papírgyűjtő is vagyok, ezért... Ó, mindent megnyertél! Bele, hogy összeáll ez az album, és hogy az én gyűjteményem darabja is bekerülhessenek. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm meg az Egyesületnek is, aki annak idején támogatta, hogy a Metro elkészülhessen. Nézd meg! És úgy gondolom, hogy akkor megköszönöm mindenkinek a árverésen való lelkes és Szép, nem? örömteli Még diplomámra kaptam. hogy mindenki erejéhez képest vásárol, és bízom benne, hogy ez a pénzösszeg, amit összegyűjtöttünk, ez azonnal felhasználásra kötni, amivel semmi kétségem nincsen, és ahogy Félelmetes. Ez megnyomom, és akkor ott kiélesed. Szintén itt volt velünk, és ő mondana a következő rendezvényről is pár szót természetesen. Nagyon szépen köszönöm még egyszer mindenkinek a adakozó kedvet és a licitálását. Köszönöm szépen. Kérdés. Jó van.
Megleped a közösség. Nagyon helyesek így együtt, de tényleg sajnálom, hogy én nem családostól lehetek itt. Nagyon nehéz. Vivian már 4 hete itthon van az otthonban. Éberkómában vagyunk, Gerez fordítja a fejét kérésre. Már kitoljuk a levegőre, vannak olyan jelek, amiket én nagyon pozitívan élek meg, jár hozzá folyamatosan gyógytornász, akupunktúrás, próbálkozunk mindennel, amiben lehet. Majd májusban visszapótolják neki a koponyacsontját is, és reméljük, hogy az még az állapotán javítani fog. Én tényleg megköszönöm mindenkinek, hogy próbálkoztatok itt, és tényleg nagyon helyes volt, és hazaviszem ezt a rengeteg élményt a Pátyi könyvvel együtt, és tényleg még egyszer csak megköszönni tudom, hogy ilyen türelemmel kiváltátok, és eleve nekem ez a kezdeményezés is nagyon jól esett, már az meghatott, úgyhogy én Vivian nevében köszönöm, szerintem jövőre ő is itt lesz, és remélem együtt tudunk itt veletek majd sütögetni, főzni meg minden. Köszönöm. Még valami, van egy nagyon kedves ismerősöm, a Spiriel Olivér, ő szervez a Viviannek egy koncertet itt Pákon a művelődési házban. Gondolom, hogy a Teó fel fog lépni, az ő öccse. Nem tudok róla konkrétan, csak hogy június 11-én 6 órától 8 óráig lesz ez a koncert. Én azt gondoltam, hogy oda ezt a festményt most az Andi telefonon megerősített, hogy szeretettel várják. És holnap este pedig a budakeszi katolikus templomban Vivianére a 7 órási mise után lesz egy hangverseny, aki támogatói, de nem ez a célja, hanem hogy szerintem közös erővel egy óra hosszát együtt eltöltsünk oda is, ha valakinek van kedve, érez valaki. Tudom, hogy elég késői időpont, de ezt a Bakács Betty szervezte a Vivikének, és én minden megmozdulást köszönök szépen, jó? Köszönöm szépen! Nagyon szépen köszönjük még egyszer, és ez a Marci most megerősítette, hogy a koncert lesz tartva, és a Spiriel Teó ugye föl fog lépni. Vendégekkel. Jó. Okosság. Aztán fölmegy a Facebookra. YouTube. János mondjak még néhány aktuális híreket az összefogásokról, hogy mi mindent tudunk itt elérni közös erővel, és el is értünk. Az egyik az, ami az elmúlt időszak egyik legnagyobb munkája itt a Zsámbéki kanyarba, a Zsámbéki út melletti földgát, amit, hogyha emlékeztek, nagyon kitartó szorgalommal a János kézben tartása mellett hónapok óta épül, és magasodik az a gát, amely majd biztosítja az út mellett lakóknak azt, hogy csendesebb legyen a zaj, ami bejut a gáton keresztül, és hogy megépüljen ez a munka. Ez is egy komoly előrelépés és összefogás, és a mi erőnket és kitartásunkat bizonyítja, úgyhogy nagyon szépen köszönöm azoknak, akik ebben aktívan részt vesznek, különösen a Jánosnak, aki koordinálja az ott lévő munkát, folyamatokat. Másik ilyen hír,